Sziasztok, Tombor Nelly vagyok, üdvözöllek titeket a konyhában. Ma egy nagyon különleges menüvel készültünk nektek a Culinarius csapatával. A mai menü a Best of Nelly nevet viseli. Nelly kedvencei egyébként azért volt egy nehéz választás, mert végtelenül hosszú az a lista, amit én szeretek, de végül a Culinarius csapatával közösen sikerült lerövidítenünk ezt a listát 4 receptre, és ezeket fogom ma nektek bemutatni. Az első recept az egy indiai paradicsomleves lesz garam masalával, amihez készítek egy raclette és gruyère sajtos meleg szendvicset, ezután egy kell salátát, és végül az elengedhetetlen desszert következik, kókuszcukros torta, mascarpone-val és szicíliai pisztáciakrémmel. Csodálatos lesz. Úgyhogy vágjunk bele! El is kezdem az indiai paradicsomlevest, amihez a hozzávalók itt vannak előttem. Szükségem lesz egy lábasra, ebben megolvasztok egy kis vajat, ebbe vágok egy kis fokhagymát. Ezt nem muszáj egyébként összeaprítani, mert a végén a levest le fogjuk turmixolni, de azért törekedjünk arra, hogy a fokhagyma darabok azonos méretűek legyenek, hogy nehogy megpiruljon valamelyik. Elkezdtem bízdelni a fokhagymát, ehhez most teszek egy pici gyömbért, amit ilyen gyufára vágtam. Én nagyon szeretem a gyömbér ízét, úgyhogy ez jó sokat azok. És most jöhet a többi hozzávaló. Első körben a Buon Antoniónak a hámozott paradicsomja, amiről most leöntöm ezt a sós levet, és ezt így hozzáadom. Nem baj, hogy egészben vannak a paradicsomok, ez szét fog főni, és egyébként a spatula vagy a fakanás segítségével ezt nagyon könnyen apró darabokra tudjuk vágni. És a leveshez a Terra Exoticnak fogom használni a garam masala fűszerkeverékét, amihez a fűszereket egyébként megtaláljátok az üzlet polcain, rendkívül széles választék van. Annak, akinek nincsen ideje ezt házilag elkészíteni, ebben minden benne van, pontosan római kömény, gyömbér, koriander, fahéj, bors, szerecsendió, oregano, kardamom és csípős csili is. Színe miatt még egy pici kurkumát teszek bele, egy csipet cayenne borsot. Nyilván, aki szereti a csípőset, az többet is beletehet. És ezen a ponton felöntöm alaplével. A spanyol annetto caldót fogom használni, ami mindenféle adalékanyagoktól mentes, és ezt körülbelül 20 percig főzöm. Amíg készül a leves, addig előkészítem a meleg szendvicseket. Megkenem a kenyereket vajjal, de csak az egyik oldalát. Erre teszek egy kis sajtot. A raclette és gruyère sajtot fogok használni, de természetesen más jól olvadó sajtot is használhatunk, és ne fukarkodjunk. Szerintem a sajtos meleg szendvics akkor jó, amikor az ember kettévágja, széthúzza és így nyúlik benne a sajt. Az előkészített meleg szendvicseket most félreteszem, és csak akkor fejezem be, hogyha a vendégek már itt vannak. Amíg fő a leves, addig elkészítem a kókuszcukros tortát. A tortához egy családi kisgazdaságból származó szabadtartású tojást fogok használni, Heppenheimer, ezt a márkát keressétek. Ehhez teszek egy csipet maldonsót, most hozzáadom a kókuszcukrot, és ezt most elviszem, és szép habosra verem. És most leszitálom a lisztet. Ez azért fontos, mert így megszabadulok az összeállt lisztdaraboktól. Pici sütőport, ezt is leszitálom, és ezt most apránként hozzá fogom keverni a felvert tojáshoz. Ilyen állagú kell, hogy legyen a hab, és most hozzákeverem a lisztet. Itt nagyon fontos, hogy lemenjünk a keverőtálnak az aljára, nehogy maradjanak benne lisztdarabok. És most beleöntöm a formába a tésztát, ez sütőpapírral már ki van bélelve. És ezt most beteszem a 175 Celsius fokra előmelegített sütőbe, amiben 15-17 percig fogom sütni, és tűpróbával ellenőrizzétek, hogy megsült a torta. Most elkészítem a kell salátát, levágom a leveleket a torzsáról, elkészítem hozzá a saláta öntetet, most a tárkonyt felaprítom, Isten illata van. Teszek egy kis olívaolajat a kancsomba, adok hozzá egy kis agavét, teszek még hozzá egy csipet sót, és még hozzáfacsarolom ennek a citromnak a levét is. A serpenyőmet melegítem, ebbe beleteszem a pekándiót, már felforrósodott, és ezt most megpirítom.
A pekendió megpirult, úgyhogy most folytatom a napraforgómakkal. Befejezem a salátát, a saláta öntetet. Fontos, hogy belemasszírozzuk a saláta öntetet a levelekbe. Külön jót tesz neki, ha áll szervírozás előtt legalább egy negyed órát. Most hozzáadom a körtét. És most rászórom a pekendiót, amit össze is lehet vágni, de én nagyon szeretem nézni ezt a formát. Teszek el a pirult napraforgómagból is, és a színe miatt egy kis aszaltáfonyát. És most befejezem a levest, ezt leturmixolom. Most visszaöntöm a lábasba, felmelegítem újra kis tejszínnel. Ezektől a daraboktól senki ne ijedjen meg. Ez annak a jele, hogy jó minőségű tejszínt használunk. És ha ezzel meg vagyunk, akkor a levesen már nincs is más tennivalónk, mint tálalni. Úgyhogy most következik a meleg szendvics. Felmelegítettem a serpenyőt. Most bekenem a meleg szendvicsnek a külsejét egy kis majonézzel. És teszek rá egy kis nehezéket. A torta kihűlt, úgyhogy befejezem. Bemelegítettem a serpenyőt. Ebbe fogom beleszórni a Casa-Gisbertnek a pisztáciáját. Amíg pirul a pisztácia, addig kikeverem a mascarpone krémet. Ehhez Arborea mascarpone-t fogok használni. Rákentem a tortára az agave és mascarpone krémet, és nem maradt más hátra, hogy a kedvencemet, a pisztácia krémet is rákenjük. És ennek a siáburunak van egy ropogós pisztácia krém változata is. Az az, amit kiskanállal lehet enni a tévé előtt ülve. Megszórom a megpirított és durvára vágott pisztáciával. A vendégek már nagyon türelmetlenek, úgyhogy most vinnem kell a tortát az asztalra.